Poštovani gosti, uvaženi ljubitelji dramske i filmske umetnosti, dobrodošli u Aleksandar Litka bioskop, koji ove godine slavi 115 godina svog postojanja. Nažalost, ovim putem, jednim tužnim povodom, da se setimo na najlepši mogući način naše sugrađanke, velike umetnice Gabrijele Jonaš. Drago mi je da je Livka prepuna i da će nam po ovaj način odati poštu i setiti se vrhunca njene karijere, doprinosa, u čega će zlatnim slovima biti upisana u anale kulture i pozorišta u Subotici. Večeras ćemo gledati filmovanu verziju predstave Zelenokosa, koju sam imao prilike tada da, kao brucoš, sa velikim oduševljenjem gledam nekoliko puta i divim se umetnosti, muzici, rock muzici, umetnicima, glumcima, želeći da jednog dana ja postanem nešto tako. Vratit ćemo se u stvarnost, u sadašnji ovaj moment. Imamo eminentni goste večeras. Bićemo kratki, ali efikasni da se setimo važnih trenutaka iz karijere poštovane Gabrijele Jonaš. Za početak bih molio gospođu Savu Anđa Terez da nas podsjeti na biografiju Gabrijele Jonaš. Izvolite. Tisztelt közönség, Gabi, hogy örülne, hogy ilyen sokan eljöttek, és örülne a vastatnak. És az idén tulajdonképpen újra össze kellett volna ülnünk Gáborral, és megbeszélni, hogy milyen lesz a jubileumi megemlékezés, mert hogy minden évben kerek évfordulón megemlékeztünk az Őrhajú lány bemutatójáról, hát az idén sajnos ez csak úgy történhet meg a filmvetítés is, hogy a főszereplő, az életünk főszereplője, mert hiszen mi akkor fiatalok voltunk, amikor az Őrhajú lányt bemutatták, és akkor nekünk ő volt az ideál, ő volt a primadonna, és valóban az is volt. Nagyon jó lenne, ha itt lenne köztünk, de hát nem. Azért engedjék meg inkább a fiatalabbak miatt, hogy elmondjak néhány szót az ő életéről. Mert hogy tudjuk, hogy életének 73. évében hosszas betegség után elhunyt Jónás Gabriella szabadkai színművésznő, aki Budapesten született. Középiskolásként a belvárosi irodalmi színpadon kezdett színészettel foglalkozni. Színészi diplomáját 1974-ben szerezte meg a Színház és Filmművészeti Főiskolán, Várkonyi Zoltán és Marton László vendégeként. Főiskolai évei alatt kötött házasságot osztálytársával, Korica Miklóssal, akivel később Szabadkán telepedett el. Pályájukat együtt kezdték a Szabadkai Népszínházban, amelynek 1993-ig voltak tagjai. Ettől az évtől kezdve beszédtechnikát és művészi beszédet tanított az Újvidéki Művészeti Akadémián Gabriella. Igazgatója volt a Szabadkai Kosztolányi Dezső Színháznak, a Szabadkai Népszínház Magyar Társulatának és a Palicsi Nyári Színházi Esték Nemzetközi Fesztiváljának. 2000-től 2 évadot férjével az Egri Gárdonyi Géza Színház Társulatával töltött, majd visszatértek Szabadkára, és a Kosztolányi Dezső Színházban, illetve a Népszínházban szerepeltek. Felléptek Kassán, Újvidéken és a Kisvárdai Várszínházban is. Éveken át szerkesztette Gabriella a Szabadkai Rádió Habari műsorát, szerepelt hangjátékokban és irodalmi műsorokban, irodalmi műsorok rendszeres fellépőjeként is ismert volt. Munkásságát több rangos elismeréssel díjazták, vajdasági nívódíjas volt, megkapta a Bodrogvári Ferenc díjat, és többször elnyerte a legjobb női főszereplő díját a Vajdasági Színházak találkozóján. 2 könyv is született Gabrielláról, illetve az ő házasságukról, legalábbis az első könyv az mindkettőjükről szól, amit ők szerkesztettek a fiúkkal együtt, Gabriella és a fiúk, majd a Minerva könyvképző gondozásában jelent meg a közelmúltban a vele készült interjúkötet, amely a Mi ilyenek voltunk című életrajzi sorozat nyitókötete. Jónás Gabriella neve nem csak Vajdaságban és Magyarországon vált ismerté. Az Zöldhajú lány című rockopera országos hírnevet hozott számára az egykori Jugoszláviában. Úgy emlékezett erre vissza, hogy a produkció újdonsága, a Lengyel Gábor zenéje, a látványvilág és a fiatalok elmagányosodását bemutató téma
együtt tették maradandóvá számára az előadást. Beszélt arról is Gabriella, hogy fiatal színésznőként zárkózott volt, szavakkal és az északbácskai emberek nyitottsága azonban fokozatosan feloldotta benne a gátlásokat. Mint fogalmazott, az, hogy közvetlenebbé vált, Szabadkának köszönheti. A Szabadkai Népszínházban töltött éveire mindig hálával tekintett vissza. Úgy fogalmazott, hogy férjével együtt rögtön mély vízbe kerültek, de fantasztikus szerepeket kaptak, amelyek szakmailag folyamatos fejlődést jelentettek. Tanárként is azt hallottam, Dudnás Gabriella. A színészi hivatásban nem lehet a tegnapi sikerből megélni, nap mint nap tanulni és fejlődni kell. Ilyen volt hát Dudnás Gabriella, mondott Pinkleyben. Most pedig, nem tudom, hogy a két művész, de hát Kicse Károly a rendezője az előadásnak, illetve Lengyel Gábor a zeneszerző, szeretné nekem néhány szót szólni, utána pedig együtt megnézzük akkor a filmet, amelyet az Újvidéki Televízió vegy fel élő adáson. Tehát így nézett ki a színpadon, aki akkor még nem látta, most megnézheti.